Ezek szerint minden négyen bejutottunk a top 8-ba. A selejtezőben durva ellenfeleim voltak, de ahogy elnézem, most már csak még durvábbak lesznek. Kíváncsi vagyok, kik jutottak még be. Te meg mit keresel itt? Szóval ti is bejutottatok! Akkor kezdődjön a top 8! A véletlenszerű sorsolás után kihirdetjük a párokat, akik az elődöntőbe juttatásért harcolnak. Hogy izgalmasabb legyen a harc, a pakligat, amikkel neveztetek, elvesszük, és véletlenszerűen adjuk ki újra. Alexander! Nem én voltam. De remélem a te paklirat kapom meg Tamás. Úgyis ez volt a cél. Majd meglátjuk. A győztes megtarthatja a paklit, amivel nyert, a vesztesek pedig a verseny végén kaphatják vissza. Első pár, Óbis versus Alexander. Adj neki jobb is. Remélem valami jó paklit kaptam. Én bármelyikkel tudok győzni. Főleg ellened. Párbaj! Bábaj! Én kezdek. Baszki, a BZ pakliát kaptam meg, ezzel tudni ki fogok kapni. Kijátszom a Gateway to Chaos, aminek a képességével kikeresem Black Luster Soldier, Super Soldier a kezembe. Most pedig kijátszom Mathematician-t. Aktiválom Mathematician képességét, a pakliból kirúgom a temetőbe Super Soldier Soul, akit pedig kivonok és a kezembe veszem Beginning Night-on. Szetelek még egy lapot. Jöhetsz. Jövök! Kijátszom a Training, kirúgom a hósárkányom, majd húzok két lapot. Van a kezemben egy hósárkány, és speciálisan megidézem alternatív hósárkány. Megidézem majd! Képességével kikeresem a paklimból Advanced Ritual Art-ot. Aktiválom a kezemből White Eye Sage-et. Feláldozom majd! A paklimból lehívom Vice Spirit-ra. Vice Spirit képességével kivonom a Settled lapot. Ah! A Mirror Force-om! Mert tudhatnák, hogy azt sosem tudjuk aktiválni. Én csak meg akartam próbálni. Alternatív Dragon! Támad meg! Mathematician! Spirit Dragon! Üsd direktbe! Ah! Jöhet. Én jövök! Levonok 3 Counter Gateway-ről, így a pakliból a kezembe vetem Super Soldier szintézist, amit ki is játszok! Kirúgom a kezemből Beginning Night-ot, a pakliból pedig Evening Twilight Night-ot. Megnézem Super Soldier, aki pedig így 4 képességet kapott, és aktiválom az elsőt, kivonom alternatívot! Super Soldier, támad meg Spirit Dragont! Aktiválok még egy képességet, a leütött szörny támadó pontjait levonja az életpontjaidból! Utána pedig támadhat direktbe. Üsd direktbe! Te BZ! Nem is olyan szar ez a pakli! Jöhetsz! Játszom a kezemből Advanced Ritual Art-ot. Kirúgom az pakliból. Az utolsó. Rituál idézem! Chaos Max. Üsd le Super Soldier! Mivel meghalt, lehívok a pakliból egy Charging Gályát! Jöhetsz! Húzok! Gályát átfordítom támadó állásba, és megtámadom vele Chaos Max Dragon! Kidobok a kezemből 2 Envoy of Chaos, így egyenként 1500 ponttal növeli Gályá támadó pontjait! Endphase-ben aktiválom Envoy of Chaos képességét, kivonok egy Light és egy Dark szörnyet, és így visszavehetem a kezembe. A 2 kivon Night képességével kikeresek a pakliból egy Ritual Spellt és egy új Super Soldiert. Fejezzük ezt be. Kijátszom a Trade. Kidobom a kezemből a hósárkányom, majd húzok 2 lapot. Kijátszom a Dragon Maid. Kivonom a temetőmből a 3 hósárkány, és megidézem Neo Blue Eyes Ultimate Dragon! Üsd le Gályát! Állj! Az Envoy of Chaos-szal megnövelem Gályá támadó pontjait, és így nem halok meg! Kidobom az extra zónámból Twin Burst Dragon, és így aktiválom a képességét! Üsd direktbe! Micsoda? Ez a pakli sem ért semmit!
is rájönnek ezek az én lapjaim! Akkor sem ért semmit! Következő versenyző, Bence vs. Anthony. Semmi bajom is. Tudom, mit gondolsz. Én is csak egy random játékos vagyok, de hát legyőztem mindenkit, úgyhogy eljutottam idáig. Párbaj! Párbaj! Kezdek! Kijátszom a Summoner módot, képességével kidobok egy Dark Magic attackot, és a pakliból védőből lehívok egy Chocolate Magic Girl. Képességével kidobok egy Dark Magician és húzok egy lapot. XYZ-vel itt lehívom Daigus Primarádot, a képességével viszont alternatőből Dark Magician. Körön végén szetelek egy lapot, és te jössz. Húzok. Kijátszom a Trade-in, kidobom Galaxiás és húzok két lapot. Hé, az az én paklim! Kijátszom a Dragon Shine, így kidobom a pakliból Divine Dragon felgrándot a temetőbe. Lehívom Cloud Dragon, feláldozom, és felteszem vissza Galaxiát. Kijátszom a Galaxy Expedition, így a paklimból hozhatok még egy Galaxiát. XYZ-en és lehívom a Galaxiát, megtámadom Dark Magician, és aktiválom a képességét nő 2400 támadóponttal. Dark Magician! A paklimból pedig egy Dark Magician Girl. Aktiválom a Thousand Knives. Mivel van Dark Magician a pályámon, ezért elpusztul Galaxy Ice. Mindhárom szörnyem támad direktbe! Kapom kezembe egy Cloud Dragon. Normál idézéssel lehívom Paladinok Felgrandot. Bekapcsolom hozzá Galaxiát, használom a képességét, elpusztítom Soldier, lehívom Felgrandot, a képességgel pedig kivonja Dark Magician. BZ vs. Fighter. Remélem nem sárkányokat kaptam. A nevem Jory, és nem vagyok argyjátékos. Párbaj! Párbaj! Tudtam, hogy sárkányok! Kezdek! Megidézem a Black Stone of Legend-et, leküldöm a temetőbe, majd speciálisan megidézek a deckemből Red Ice Black Dragon, majd kijátszom az Inferno Fire Blast-et. Besebződted a Red Ice Black Dragon támadását, ebbe a körbe viszont nem támadhat, de mivel ez az első köröm, ezért amúgy se támadhattam volna. Ez nem fair! Szentelek egy lapot, és te jössz! Én jövök! Aktiválom a Fossil-riget, keresek egy Souldevoring Oviraptor, és meg így nézem! Képességével kirobok a temetőbe egy Magic Dragon. Szentelek egy lapot, és te jössz! Én jövök! Aktiválom a Card of Redstone, kirom a temetőben Red Ice Black Flare Dragon, és húzok két lapot. Aktiválom a setlapomat, a Red Ice Spiritet, visszahozom a temetőből a Flare Dragonomat, majd mivel Gevini szörny, ezért újraidézem. Flare Dragon, üsd le Oviraptort! Mivel Flare Dragon leütött egy szörnyet, ezért besebződsz 2400-at. Ez nem fair! Red Ice, támadj direktbe!
napot! Nem is olyan rosszak ezek a sárkányok. Te jössz. Én jövök. Nagyon ideje komolyan venni ezt a bajbajt. Aktiválom a terraport. Kikeresem a rossz földöt, és így játszom. Kivonom a két dínomat a temetőből. Ultimate Constructor Tyrannót! Jól megidéztem a Tyrannómat. A Lost képessége miatt kapsz egy dino tojást. Megidézem a Rescue-rebitet. Kivonom. Megidézek. Két Cybersaurus. Aktiválom a Settled Survival line-omat. Elpusztítom a pályában a két Sabersaurus, meg a te tojásodat. Majd pakliból megidézek két Oviraptort, meg egy Petiralon. A Oviraptorok képessége miatt dobok a temetőbe. Baby Ceratoxokat. Oviraptor képességével feláldozom Petiralon, majd hozok a temetőből egy Cerát. Majd Ultimate képességével feláldozom Cerát, hozok a Rekkenből egy Michelsaurus. Majd védelembe fordítom a két sárkányot. Ultimate Tyranno minden szörnyet támadhat, de a védekező szörnyet támad, azt automatikusan elpusztítja, és minden ilyen megölt szörny után ezzel cserzőt! Oviraptorok! Michelsaurus! Támadjatok direktbe! A körön végén mindenki elpusztul Ultimate Tyranno kívül. Redeyes Retro Dragon, a kezemben veszek a Redeyes Fusion. Aktiválom a Redeyes Fusion, így a paklimba fogok összefúzézni két sárkányt. Megidézem! Meteor Black Comet Dragon! Tudom, hogy a Tyrannod erősebb, de még csak támadnom se kell vele. Aktiválom a képességet, kidom a kezemből a harmadik Redeyes-omat, és besebzőt 1200. Ettől még utálom a dragonokat. Következő párbaj Tamás vs. Kiber. Akkor vagy Obis pakliát kapod meg, vagy Alexanderét. Te mivel neveztél? Cyber sárkányokkal, de már mindegy. Hát vele, akkor az övét kapom. Én tényleg áljátékos vagyok. Elegem van ma az ányjátékosokból. Remélem én kaptam Obis pakliát. Párbaj! Rendben, én kezdek. Sok minden nem tudok tenni, úgyhogy szetelek egy szörnyet, és jöhetsz. Én jövök. Úgy látom, nem kaptál túl jó paklit, Tamás. Mivel neked van szörnyed, nekem nincs, ezért speciálisan megidézem Cyber Dragon. Ha lehívom normálba, Nation Gear Hunting Houndot. Használom Hunting Hound képességét. Besebzek 600-at. Hunting Houndot összefúziózom a kezemben Nation Gear Gadgettel. Ha lehívom Nation Gear Howitzer, használom Howitzer képességét, és sebződsz 1000-et. Cyber Dragon, támad meg a Settled szörnyét! Mivel más Peteron elpusztult, hívok két másikat a pakliból a pályára. Ez meg mi a fel? Howitzer, üsd le az egyiket! Szetelek 2 napot, és te jössz! Én jövök. Remélem valami értelmes szörny is van ebbe a pakliba. Te milyen paklival neveztél? Direkt ilyen kis szörnyeket raktam bele. Rendben, kijátszom a Twin Twister. Vagyis kidugom a kezemből egy Plex Peril zombit a temetőbe, és elpusztítom a két varázscsapdalaporat. De elpusztította a Nation Gear Fortress, ezért paklimból megidézhetem Nation Gear Golemet! Rendben, a köröm végén szetelek még egy szörnyet, és jöhetsz. Örülök, hogy ilyen jó paklit kaptál. Ennek nagyon hamar még. Használom a Howitzer képességét, megint sebzek ezzel. Majd aktiválom a Power Bondot. Összefúziózom a pályámon lévő Cyber Dragonot a kezemben lévővel, és leívom. Cyber Dragon dupla támadóval. Howitzer, támad meg a védekező szörnyét! Kirkó, leívom 4-et. Neked csak ilyen ostoba szörnyeid vannak. Cybertrip, üsd le 2! Nation Gear Golem, üsd le a harmadikat! És Nation Gear Golem átüt a védelmen! A Powerbond miatt a köröm végén sebződök 2008-at, de ennek a párbajnak úgyis minden vége. Eljössz! Majd én segítek neked.
Nem kérem a segítséget. Rendben. Húzok! Rendben. Kijátszom a kártyát. Vagyis megnézem a legfelső napot a paklimból, és olyan sorrendben rakom vissza, hogy én akarok. Ezután kijátszom a True Name, vagyis a True Name képességével. Ha megmondom, melyik a paklim legfelső lapja, akkor a kezembe vehetem. Én pedig azt mondom, hogy rá, Sphere Mode. Az nem lehet! Nem lehetnek ilyen szörnyeid a pakliba! Mi raktuk össze neked? Csak kis szörnyeid lehetnek! Mivel eltaláltam a húzott lapot, ezért a paklimból megidézhetek egy istenkártyát, és pedig megidézem Obelix, Tormentor. Majd használom Sphere Mode képességét. Feláldozok 3 színre térfelé, és megkapod te. Majd kijátszom a legutolsó lapomat. Ovner Seal, mivel rá Sphere Mode lapból az én szörnyem volt, ezért visszajön a térfelemre. De viszont Sphere Mode feláldozom, és a paklimból leítotok. Rá, szárnya a sárkányát, de nézd támadó pontra. Este! Könyörgöm kegyelmezett! Én szolgálom! Obelisk, támadj direktbe! Rá! Üsd ki! Mester! Rendben. Most pedig kezdődhet az árnybajnokság.